A védőnő lélek jelenlétének és gyors reagálásának köszönhetően a kisfiú hamar megkapta az EpiPen junior injekciót. A kiérkező mentők stabilizálták a diák állapotát, majd kórházba szállították és bentartották megfigyelésen. Egy kisfiút megcsipett egy lódarás az udvari szünetben, utána fölmentek a terembe, és ott indult be tulajdonképpen ez az allergiás reakció. A tanítónéni nagyon ügyes volt, és a helyzet magaslatán állt, mert felismerte, hogy komoly a baj, azonnal jött hozzám a gyerekkel. Én akkor elmentem az EpiPen injekcióért, hívtam a mentőket, és beadtam az EpiPent neki, és utána megvártuk a mentők megérkezését, illetve onnét ők átvették a gyereknek a ellátását, és kórházba vitték megfigyelésre. Mivel az EpiPen beadása életet menthet, nem szükséges szülői engedélyt kérni. Az iskola dolgozói a mentők értesítése után azonnal felhívták a szülőket. Mivel ez egy sürgősségi ellátás, tehát itt egyértelmű, hogy be kell avatkozni, akár nekem, akár ugye utána a mentősöknek, de mire a mentővel elvitték a kisfiút, ott volt az édesanyja is. A kisfiú két napot feküdt kórházban, a hétvégét otthon töltötte, és hétfő óta már iskolába is jár. Tanévkezdés előtt a Klebelsberg intézményfenntartó központ minden iskolának biztosította az EpiPen injekciókat Szentendrén, melynek rendeltetésszerű használatáról a védőnő tájékoztatást tartott a tantestületnek. Hát most idén a tanévkezdés előtt a tankerülettől itt Szentendrén minden tankerületi fenntartású iskola kapott 2 darab EpiPent, egy juniort és egy nagyobb dózisút is, ugye a tulajdonképpen 2 korosztálynak az ellátásához, és mi iskolavédőnők az igazgató úrnő asszony kérésére, hol ki van ugye, tehát az igazgatóság kérésére, mi tartottunk tantestületi értekezleteken tájékoztatót a pedagógusoknak ennek a beadásáról, felhasználásáról, mikor kell felhasználni. Valamint én úgy tudom, hogy itt Szentendrén az óvodákat és a bölcsödéket is az önkormányzat látta el EpiPennel, és ennek az oktatását pedig a Szentendrei Rendelőintézet, illetve a Házi Gyermekorvosi Szolgálat látta el. A felhasznált EpiPen injekció pótlása már folyamatban van az oktatási intézményben. Itt az iskolában az mentő orvos beszélt az igazgatónővel, az igazgatónő a klik felé azonnal jelezte, tankerület felé, és pótlásra, tehát meg fogjuk kapni majd ennek a pótlását, tehát most jelenleg 1 darab még mindig van az iskolában, és gondolom rövid időn belül ez pótolva lesz. Az oktatási intézmények munkatársai egy emberként fognak össze és felkészülten reagálnak az iskolai balesetekre. A Barcsai Jenő általános iskolában a múlt csütörtöki eset volt az első, amikor életet kellett menteni. Reményeik szerint a jövőben nem lesz szükség hasonló beavatkozásra, amennyiben mégis az intézmény munkatársai felkészültek a veszély elhárítására. Alapvetően én azt látom, hogy ugyanúgy, mint nem csak a pedagógusok, hanem bárki a lakosságnál 2 típus van. Az egyik az, aki talpra esett és akarja csinálni, és tesz ezért, hogy elsajátítson nem csak ennek a beadását, hanem az első segélynyújtási ismereteket is. És nyilván van egy másik kategória, akik pedig félnek ettől és nem merik megtenni, de én mindig azt tanítom, hogy nekik akkor az a legfontosabb, tudják kihez kell fordulni, tehát akár a mentőt hívják, és a mentősök telefonon nagyon gyönyörűen tudnak segíteni, hogy mi a teendő és bátorítani, és ugye ez már nekik is könnyebbség, mert nem csak az ő döntésük, az ő felelősségük, részben pedig tudják esetleg, hogy ott a közelben van-e védőnő, orvos, vagy olyan pedagógus, aki képes ennek az ellátására. Az anafilaxia extrém súlyosságú allergiás reakció, amely hirtelen léphet fel, és akár halált is okozhat. Mivel életveszélyes állapot, azonnali, akár laikus beavatkozást és sürgősségi orvosi ellátást igényel. Az anafilaxiának rendszerint számos tünete lehet. Ilyenek a viszkető kiütés, a torok duzzadása és az alacsony vérnyomás. Elsősorban rovarcsípések, élelmiszerek és bizonyos gyógyszerek következtében léphet fel.